Hellóztok, akkor itt lennék az új szerver bemutatómban, mint ez egy jól látható, kidolgozott Nether kezdet 0.12.1-es. Emlékezzünk meg a franciában történetekből. Ítéljük el a terrorizmust. Oké, én ezt értem. Mert hát... Amúgy 2-1 lett a meccs. És akkor itt lehet PvP-zni. Most nincsen flyom. Szóval ne számítsatok. Ó. Na gyere. Úgy ez egy nagyon jó szerver. Szóval nézzétek. Ugye sprint. És beszeretném ebbe a részben mutatni a Facebook oldalukat. Hozd be. Nem? Itt a jeles forduljál. Na, hozd be. Na, az ugye a szerverük neve, mindjárt megmondom. Szóval itt van, hogy Morgul Magyar Minecraft közösség. És ugye itt van. Igen. Hoppa, ezt nem kell. És hát tényleg erről. Juditra ébredem. Most fogom fent adni. Kapok. Repül. A bemutató. Videóhez. Ja, bocs. Honverre van fent, tényleg. Honver. Bocsánat, ezt kivágom. Na, meg is írtam. Ott van. Úgy, itt van az adminok. Vagyis moderátorok. Hogy amúgy, hogyha SMS-be vesztek rangot. Ó, be is kapcsoltam. Na, ez tök jó, meg tudom mutatni nektek a szervert. Itt van a hivatalos Morgul logó, bocsánat, hogy be vagyok rekedve, de hát tudjátok. Suli után, egy egyes után. Nehéz nap Minecraft videót csinálni. Itt a sziget, nagyjából én sem tudom, hogy mi hol van, de azzal jó kért elnézést. Hát minden szigeten elvileg van valami. De megmutatom nektek, hol. Szóval figyeljetek, felrepülök ide nektek. Úgy ott a szobra. Itt vagyok Homevernél. Igen. Szóval itt van a szerver. Itt van a Nether sziget. És itt van a Havasitály sziget, közvetlenül a Nether mellett.
Ebbe a vasiba van oké. Na, itt van bent a gyémánt csizma, és magyarosan fogalmazva az ora helyett vas mellett. Most komolyan a Párizs is megemlékezésre építettek egy Eiffel-tornyot, ami nem is hasonlít rá. És itt a Gomba sziget, a legjobb gomba. Itt bóv és nyilvessző van, illetve egy ender chest. Itt van a kezdő, ahova a legtöbben mennek el pövöpözni. Pövöpö. Na, belakkoltam. Lag. Amúgy bocsánat az ilyen lagokért, csak lassú. Újra generálta a virágot. Gratulation. Szóval itt is bó, meg diamond sisak. És itt van, itt még egy ugyanilyen vár volt, de nem, most már egy ilyen van. És meg is tudom mutatni, hogy mi van, mert itt legalább jártam. Meg, tudod, Diamond Sword. Miből veszünk is. Mert Diamond Sword-os videónál is jobb. Itt van, erre a szigetre még építkeznek. Itt szóval nincs semmi. És itt van a nagy fa sziget, ezen még életemben nem voltam. Látok itt